Skoda Octavia RS, egy nagyon-nagyon híres és jó autó, volt belőle még VRC is annó az elsőből. Én mindegyiket nagyon szerettem, a legújabb változat 2 turbo, 230 lóerővel. Abszolút idevaló, legalábbis a Skoda ezt kommunikálja róla. Srácok? Szerintem egy turbo. Azt mit mondtam? 2 turbo, nem? Nem azt mondtam? 2 liter turbo. Ja! Úgy igen? Jó, ezt az átlagember nem érti, ne haragudj, mi se. Bocsánat, 2000 köbcentis, turbofeltöltős, oxigén beerőltetős motorja van a maga 230 lóerejével. Na, haladjunk. Tehát szerintem nem feltétlenül, de valahol az előző Octavia RS-ekre is az volt a jellemző, hogy inkább utcán egy nagyon jó sportos autó, nem a legkeményebb, viszont egy ilyen teljesen kellemes kombó, hogy itt is lehet vele jól menni, meg utcán. Tehát valami hasonló élményt várok, mint mondjuk a 1.6-os dupla turbós Astrál, persze annál feszesebb, meg jobb a hangja, meg minden, de ugye ebben nincs per, meg ilyen a hangja is belül ilyen hangszóróból jön most ebből az újból, ezeket ki nem állhatom, majd meghallgatja Csabi is. Már a Renault-nál is szerettem. Igen. Sokszor állítottam be az 1.2-es Clio-ba annó edzőautóként azt hiszem a V6-osnak a hangját, és nagyon menőnek éreztem magam. 5 percig. Igen. Nem, én nagyon sokáig. Tényleg? Igen. Akkor rossz a füled? Annyi versenyautó. Ja, bocs. Na, erről beszélgessé. Nem, én kíváncsi vagyok erre nagyon, mert utcára, ahogy Janni is mondja, nagyon sokan dicsérik, hogy mennyire jó autó, mennyire élhető autó, mennyire sportos a maga kategóriájában. Én hot hatchhez hasonlítanám mindenféleképpen. Sajnos RS-nek hívják, az a baj, az mindig félrevisz. Igen, tehát most nyilván nem a Golf R-hez, mert azért az más, de mondjuk egy ilyen Focus ST, vagy egy... Hát azért az a minimum, csak hát azt tudjuk, hogy meglepően jó időt meg. Hát, játszatok! Kíváncsi vagyok. Mondjuk annyi, hogy ez nagyobb, azért családi Igen. autó. Nyerte? Megint ő nyert. Mindig ő nyert. Azért nyereget újabban az autókkal, mert mindig te mész elsőnek, csak szólok. Igen, lehet. Gyakorolni kéne a De kicsit a kőpapírólót. múlt héten én mentem elsőnek, csak szólok. Ja, mert a múlt héten bevállaltad, és úgyis milyen szépen nyertél. Ugye? Nagyon jó szériád van. Nagyon. Figyellek. Figyelj, most mekkorát fékezett már fél abba a kanyarba? Hát jó, hogy az elmúlt 3 hétből 2-ször megforgott nagyjából. Figyelj, meg sem mozdul alatt a kocsi. Nem, nagyon. És egyébként meg lendületesen mocorog a jármű, azt kell mondanom. Igen. Eddig jó. Eddig teljesen. Lehet, hogy az idő az miatt, de nem mozog. Nem, mert halad is a kocsi, meglepően jó időt fog menni, majd csak figyeld. Ugye ez egy dupla kuplungos váltó van benne, azt nem mondtuk el. Aha. Tök kellemesen átrugózza a rázókat is. Figyelj, nagyon gyorsan mozog. Nagyon meg fogsz lepődni. Gyűri a gumit. Itt már elmelegedett egy picit. Nem, jó ez. Kicsit túl erőlteti. Látod? Folyamatosan erőlteti az elejét. De figyelj, ahhoz képest, azt nem láttam szerencsére. Igen. Láttam. De ahhoz képest, hogy nincs per. 49. 49-601. Hát az nem annyira jó. Nem olyan rossz, az 50 alatt van. Mire gondoltál? Sper nélkül. Pontiac Transzem mögé, BMW M5 Tuning elé. M5 Tuning. Tudod, ez a... Amikor a kopasz megmondta, hogy ez ilyet tudok, hogy is akarok venni. Mondtuk, hogy tesó, hát azért ahhoz még kell egy kicsit gyakorolni. Ez egy jó autó. 49-6, nagyon szépen Ez mentél. egy jó autó. Jó kocsi. Figyelj, Köszönjük nem is. mozgott alattad, szépen mentél át a rázókon. Itt a kicsit már emelegedett talán, de meg erőltetted, de ahhoz képest, hogy nincs benne sper, nem tekert el a kereket. Nem, ez jó. A váltó nem tudta lekövetni, hogy mit szeretnék pontosan. Pedig Úgyhogy- 2 kuplungot is kaptál hozzá. Hát 2, egy elég lett volna. Ami működik jó. Hogyha te rúgdoshatod. Igen. Az a baj, De- nem hozzánk programozták, hanem egy átlagemberhez. Ez a baj. De egyébként, mikor úgy elkapja a fonalat, nagyon jó ereje van, az az igazság. Ja, a rajtnál ott picit úgy Akkor- össze-vissza fulladgatott, de Össze-vissza. pedig van rajtprogram is, és elindult, megtorpant, elindult, az ott olyan furi volt. De Nem a egyébként parkolásra segített kapcsolatban? mindenféle izgalmat kiír. Így a kör közepén kiírta, hogy valami közlekedésjelző tábla felismerővel problémája van. Hát és nem csodálom, mert nincsen. Olvasgattam. És rohadt gyorsan mész. Hát persze, Igen. hogy baj van neki szegénynek. a kanyar közben kiírja, csilingel, mondom, mi baj van. De jó, ez megmondom őszintén, ahhoz képest, hogy milyen kategóriáról beszélünk, nagyon kellemes volt. Mondom, én abból gondoltam, hogy tetszeni fog, hogy
nagyon jó volt a mozgás, 2 teljesen vállalható az idő. Azért 50-en belül van, azt tudjuk, hogy az már jónak számít. Igen. Vigyus trenzemje Neki is elkezd pörögni, akkor utána igen, kicsit befullad, aztán igen. utána megint... Igen. Vinyus trenzemje mögé, és a Lumma tuningos M5, amivel szétkörzőzted magad az elé. Jó, azért az is élmény volt. Mondjuk nem mentél az időre. Pont meséltem Janinak, hogy a tulaj, mikor megszólalt, hogy a főzőző így is lehet menni, ha én is így akarom. Ő is szépen halad. Igen. Na, hát ott majd veszünk 2 új gumit, az már nem számít. Tök jó mozog, nézd, rámész a rázóra, és ilyen kockás, tök jó. Nagyon klassz autó. Szerintem így gyorsabban ment ebbe a kanyarba. Hát főleg, hogy te leestél. 2 tizeddel rosszabb, 49,838. Viszont az azt jelenti, hogy akkor azért határán vagytok. Az biztos. Az biztos. Azt mindig szeretem, amikor kis különbségek az biztos, vannak. kivéve a váltót. De továbbra is azt mondom, hogy ez... Én pont ezért ez mondtam, hogy minden választás. Octavia RS jó autó volt a maga nevében. Igen. Mindegyik. 2 tizedet kaptál, aminek annak örülök, hogy kiautóztátok valószínűleg, hiszen te is nagyon szép pontosat mentél, én úgy láttam, nem? Nem, meg ott nekem is összegabajodott a váltó, ott felváltott harmadikba, aztán visszaváltottam, és itt is ugyanezt. Aha. Tehát, hogy itt nem gyorsultam. De azt tetszik nekem nagyon, hogy itt az utolsó kanyarban mindketten rázókőre rá, és ilyen szép darabosan, kockásan beleülöget, tök jó. De úgy jó autó, tehát hogy a váltó nem csinálna ezt a teljesen Jó, kiszámíthatatlan. közúton biztos az is jó. Persze. Nyilvánvaló. De hogy itt De hogy ide is vállalható. igen, egy kézi váltóval valószínűleg azért ebben még jó néhány tized benne maradt. A mozgásában nem, mert amúgy meg tök megabiztos. Tehát hogy nekem az a jó érzés benne, hogy én nagyon rádobod a kanyarba, akkor is csak egy finoman csúszik. Láttuk is, és gyerekek, mindketten 50 alatt mentetek, az nekem bizonyíték. Okay. Azért 50 alatt csak jó autók mennek. Persze. És azért ez egy nagy autó. Igen. Tehát most méretileg megnézed. Hát meg ebben lehet pakolni, ebbe befér a család. Igen. Tehát, hogy Ebben van kombi. apuka, hogy anyukát meggyőzze, hogy ez a kocsi kell, szerintem ez tök jó. Abszolút. Tessék apukák meggyőzni az anyukákat, hogy ez azért nagyon jó autó, így vagy kombiba, mert a gyereket tudják vele vinni az óvodába. Azt anyuka meg majd nem fogja tudni, hogy egyébként meg hogy közlekednek. Igen.